Sziasztok, én Cseszik 1-2-3 vagyok, és itt van velem Martin MC58. Sziasztok! És Szilárd MC58. Sziasztok! És ez egy Skype PvP videó lenne, Mester MC-n 2-4-en. Szép. Most van pár mentőrudam, mert ugye nyitottam ládát. És akkor menjünk Nem is van most 3. menjünk speedpotot. Ja, és megvettem a VIP rangot. Én meg az Elite rangot. Meg még mindig defa vagyok. De az nem lényeg. Annyi baj legyen. Hát az nem inget nem. De én is csak VIP leszek, mert hát ja. Azért legyél már valami. Szerintem meg fogom majd venni örök rangra. Tegyél úgy. Te gyerek. Az Megöl. Elite rangot. Én szerintem megyek falu, ha már van mentőrudam. Akkor miért Nekem nem? is. Én is megyek. Ó, nem sikerült átlőni magam. Az igen. Gödörre egy... Lelöknek. És megölt egy gyerek, de Lelöktem úristen. egy győzhetest, mert befutott, Jó. be akart futni. Ezt nem vettétek észre, jaj, de nem jövök. Megölt egy gyerek. Itt van egy Úristen. ZK. Ki menni akar, de... Medek. De nem fog jönni. Tim. Egyszer hátba támad, amikor öpét veszel. Hol vagy te? Majd megalom én. Ez a gyerek gyanús. Itt van RPVP. Hagyjátok Faluban nekem, vagyok. hagyjátok. Én megyek faluból, megyek Téged is formálni. tám. Téged Jó, nem, teszem. nem. Le fogom De lökni. ne öld a ZK-t. Azt nem ölöm. De le Nagyon kéne jó. lökni akkor, hogyha már. Majd előbb érteni a Ja, már ZK, nem. azért vigyázz el. Na! Anyád. Gyertek azt. Ó, itt Na, nem megyek. Furix, gyerek. Szakunk Hogy szerintem. vagy? Próbálnék defákat ölni, de hát nincsenek. Mondjuk most pont itt van egy. Ki be is fog futni. Nem. De mi az? Ja, Jó, ha lelöknek, akkor lemegy az erőpot ide szar. Akkor beiszok egy újat. Ne, dehogy megy le. De lement. Dehogy megy le. Nekem nem szokott lemenni. Nekem most elég lesz. Kicsit azért laggol a szerver, hát na. Nem, Egy nem mentő. laggol, hanem fagyogat. És belaggolt és leesik. tudok egy ládát. És hogyha Hát, ha. lesznek még ilyen ledönnyitós. És hát Léci mentőrú, léci. én nekem nagyon kifagyogat itt a Hát ez nem lett mentőrú. játék. Hoppá. Nem tudom, hogy mennyire hallatszódnak a háttérzajok. Nem hallatszódik nálam. De úgyis Ajaj, lesz a- spawncampes. És Jó, lelöknek, de lelöknek. úristen. Jó, és Jó, már nincs most több fiatal mentőm, lesz. mert kétszer lelöktek. És hát egyszer megöltek, de ez most Ó, már basszus, lelök. majdnem lelőttem a zsékát. Szóval inkább a pótot elteszem, mert... Szívesen Nem veszem. vagyok. XD lerepítettük a gyereket. De szerintem én nem megyek gyémánt kardot enchantolni, kell XP hozzá. Azt írta, hogy ennyi. Amikor egyszer egyeztem vele, meg se tudott ütni szerencsétlen gyerek. Kicski. Párkit kezd dob. Az. Ugye, és ha lelöknek, én hülyét kapok. De észrevetve ezek itt kezded, ez mindig más. Tudod. Benne Mindig lehetett. keresek. De most minek írja? Úgyis benne van. Bassz a szájba. Megölt ez a csicska hátba. De azt sem értem, hogy minek mondják azt, hogy mondd be a nevem, az is egy fasság szerintem. Ez a csicska hátba szedett, amikor nem voltam beópézva. Ezt tudja. Nehogy lemerjél lökni, mert szerintem is lökjél már le. Itt ilyen olcsó az XP. Dick. Igen. És engem meg kétszer lelöktek. Vagy egyszer Itt van meglöktek. itt van RPVP. Meg ez a ki az, de tímel Megölette a akkor. gyerek. Easy. De tímelünk. Tím. Azt löktem le az előbb Terminátor szedbe. Vagy nem Az igen, a defa nem tudom megütni. De én meg nem Ja. tudom meglőni, mert mindig kifogy ez a hülye szerver.
Oda lövök. Most defa farmolás van, jönnek itt gombára, csak már nem jönnek, mert Hát igen. megmondták. De Ez a faluban gyerek- nem Az lesz. RPV, itt az RPVP. Az RPVP. Kis fight. Hogy lelökjenek hátba. Arra is Nem vigyázni vagyok kell. lópizva. Menj már innen, te szerencsétlen, hogy ide jönnek rám 2v1-be. Ja. Ojaj, itt egy gyerek, vagy én ezzel letímelek, hát én nem akarok bunyót. Én ettől félek, szóval én elfutok. Se láttad, Martin, hogy ide jöttem? Ez engem úgy le fog ritelni. Vagy nem. Én letímeltem itt 2 diással. Mindegy, Ott az én... RPV, ott az RPVP. Meg ott egy Józsi gyerek. Hát nekem milyen a Józsika. szedtem? Leesik a gyerek, fut el és leesik. Nekem Prot 4-es szedtem, csak úgy szúgyok. Hát nekem Amiga. nem. Nekem csak is sima diaszett. Ó, itt lesz campergeti. Ja, hogy nem vagyok beerőzve. Értem. Én vagyok. Szegény gyerek ott. Hát majdnem lelökött a Nem nyomókék. Jóci 6900. Vele. De a gyerek jön utána, mert veszettül. De nem. Ja, nem jön. Akkor én most elmegyek Darkin, tehát azt inkább diakapért. nem ölöm, mert az izé. Nem látom a gyereket, csak úgy lövök, és el is Van Szupi találtam. Geci. Vagy mi? Joci. Gyere Jocikám. De te löktél le az előbb. Vagy te öltél meg. De leszel repítve. Jocikám. Te ki vagy? Ugye kimegyek majd PvP-zni, azért legyen már valami a videóban. Anyádat repítsd ki. Jóci Keci. Ott van valaki itt ügyben. Nem, ott ki? Az ki ott? Egy VIP. Hol vagytok? Ah. Itt van RPVP faluban. Faluban. Itt van. Minek most oda menni? Hagyjad. Itt a gyerek. Hagyjad nekem, hagyjad. Hon van? Itt. A háznál. Lenne egy gyerek. Itt látod a nevét? Itt van a kis cicuska. Aha, repíteni akarsz mi? Nekem ne támadjál. Támadj. Ne, lerepített a csicska. Én aztán kidobom Vegyed, ezt a szert. hívd le gyorsan a taszit. Gyorsan hívd le a taszit. Hát de én éjjel akartam kilőni. Cska. Ja. Ott van a... Ja. Ó, itt vannak cicák. Ne fuss már be. Aha, Hogy írogatnak jököztek. nekem is. Én írogatok. Ja, de mit akarsz te meg itten? És Na, valahova el kéne menni PvP-zni. Mi van, Szupi? És ezt csak lelepíteni tud. Megyek Gyerek, dögöl nem szerintem. hiszem el. És majdnem lerepített ez a nyomorék, és lelökött el, nem hiszem el. Tudni kell róla, hogy ez a gyerek, ez is csicska, bazd meg, ez Szupi gyerek. Vigyázz Oda Martin menni. amúgy szerintem, mert ott van mögötted a szurfux. Hát az velem tímes. Ja, Mi van, remélem gyerek? velem is. Mi van, negatív, mi van. Remélem a Le leszel Surfox telepítve, bassza száj. Bassza meg. De ne akarják kilökni, bazd meg! Hát, úristen, A faluban már mindenki ott van. Hát a tímeseim, igen. Ja, jó, akkor én is ide jövök de nem témelni. hiszem el, hát, de ennyire csicskákat, bazd. Jó, van a nyugi team, van nyugi haver. Nem akarok trézni, Itt nyugi team. minden, de, na mindegy. De az igen, mennyi díjas van itt. Itt nincsen egy olyan rendes gyerek, aki nem kilökésre menne. Én megyek előpotér, mert már nincsen. Jó, van, ezek engem se akarnak Bebugoltam, menteni, hogy Istenem. elnézem. Nyugi team van, nem ütlek. Vele is team van? Szerint, ja, vele nincsen. Jaj. Jó, van, csapjátok. De csicskák Hogy vagyunk nem volt amúgy. majd mindegy. Olyan csicskák. Szegény. Nem tudom eltalálni Megölt- ezt a gyereket. Mondjuk hátralök és 10 000. Kardja van körülbelül. Találjál. Megöltem volt egy gyereket, mentője? mert itt volt. Aha, volt, mert nem dobott ki semmilyen kütőt. Itt az ez a- RPVP. Lökjétek ki! Ez amúgy noob. Akkor lökjétek ki. Kilökésre megy. Aha, mindjárt kilök.
Ki akar lökni. Igen, már kilöktek egy csomószor, már alig van mentőm. 19. Itt van az RPVP. Szar És PvP. ki fog lökni. Ez nem RPVP, szar PvP. Mert hogy PvP, Szar PvP. azt nem tud, az is. Várjál! Meg is halt. Istenem. De olyan csicskák vagyunk amúgy. Annyi baj legyen. Hája. Hát most, hogy És hányan megyünk már rá ide? 1, 2, 3, 4, 5, 6-an. De te nem jössz a buliba? Szia! mindjárt csak most itt egyezek egyet, Mi azt mondjam, az kicsaptak. De ne megnézem. hátrás karddal üssél már, te Azért nyomorék. OP-t nem merek venni, inkább. Én vettem OP-t. Jó, de De szerencsétlen ez a gyerek, bazd én meg. inkább nem, szerintem. Mert neked azért mégiscsak Lökjél én... már le, bazd meg! Hogy lehet valaki ennyire szerencsétlen? Milyen hosszú legyen a vidé? Nem tudom. Meghaltam, mert akkor átzuhantam! Hát én ezt nem hiszem, mert most komolyan. Hogy elkoptassák hozzá itt a szetteimet. Nem tudok felmenni erőpotiért, mert mindig vagy lelöknek, vagy megölnek. Itt a Joci gyerek. Én meg égek. Kezdtem be, hát jó nagy semmi. Tényleg csesztem, az nekem ilyen szar. Ki vagy repítve, Jocikám. Most necces erő. És nem érdekel, hogy lerepítek valakit. Nem érdekel. Írja azt, hogy csicska vagyok. Leszarom. Védelni a- PvP. Nem akarsz trédelni. Lerepítettétek? Nem tudom, hogy lerepült, szerintem nem repült le. A bázisegyre. Rám meg írogatnak, mint a hülye. Nem is De én írtak. még nem vagyok beerőzve, mert nincsen erőpotim. Foglald be. Ne Hol van? üssél már, te Fogadni, csicska! Hát nem hiszem el, hát... egész, ne üssél be. Úristen, bazd meg. Úristen. Megnézzük. Jó van, szerintem én megyek egy Repíts! 1v1-et ezzel a gyerekkel. Szerintem gombára. De én ezt nem hiszem el, hogy ezek csak lelökni tudnak, bazd meg. Hát, úristen. Ilyen egy csicska fosukat, bazd meg. Nem hiszem el, Lejárt az felmegyek egy erőpot. csomószor, de nem tudok felmenni, mert lelöknek. De noob vagyok szegényen. Jó van, bazd meg, felmegyek magas ugrással, leszarom már. Mert felmegyek, mindig is lelöknek. Hát hogy lehetek ilyen nyomorékok, most komolyan? Lehívok egy Menjek nagy homok, segítsek. Jó lesne. Mindig lelök valaki. Itt vagyok, nagy homok. Nem tudok venni Itt a erőpotot. PvP-sznek. Na jó, van itt. Na, akkor egy PvP. PvP. Oké. Egy V. És egy. Hát az... Beerőzök. Vettem pár erőpotit. Közt. Ezt innen le kell lökni, ez lökött egy csomószor felül, onnan izéről. Hát ezt Vigyázz már, próbálnám. vigyázz! Lekopott! Igen, Lekopott! igen, aha, értem, aha. Ahol kifele. Megyek. Én is, de ki Na, én megyek akar egy lökni, V1-ezni ez az nyomorék. RPVP-vel. Baj, hagyjad? Szakalmát. Ja, bocs. Annyi, mert de csak $5 az így. Jó, olcsó gyerek volt. Akarolja. Jaj. Jó van, én most egy V1-ezni fogok RPVP-vel. Itt a Jóci gyerek, itt van. Nincs team. Megnézem. Na már, de nem fog jönni a gyerek. Jaj, de megijedtem tőled. RPVP, gyere, gödör. Nem már! De Istenem! Nem jön az RPVP. Hát akkor Dani Gamerrel fogunk 1v1-ezni. Nem már, ki fog Szerintem lökni? én Van itt utána- még egy gyerek. Jó,
Erőzök. Az tiéd. Nekem csak ez az egy gyerekkel, Nekem ez aki a fut el. segbe hullak, more. Várjál. Én nem vagyok Hát beopázva, akkor- nem vagyok ópézva, de... Na. Ez amúgy mennyit visz ez a gyerek? És kifagytam. Szerintem erő. Kopott. Nem, nincs erőző. Várj, kilövöm én, vagy lelököm én, ha elmegy. Akkor üssed. Van pótja. Meghaltam. De Martin is te ölsz meg! Bocs. Istenem! Odaadom a aha, nálam van a tudtod. Adom. Várjál. Jó, elnézést a régyet csak. Na. Ilyet Ja, is pedig kell. Hát van ez így, tudod. Vagy gyere spawn. A köz. Majd. Csak Dani, feltartom De el a van, még, de gyereket? van még mentőd, Ott se Martin? vagyok. Van 3. Ja, hát akkor jó. Várj, akkor meghalok, akkor is nem maradott, úgyhogy... Nekem még De van nem- 18. Szerintem nem alkalmas Szilárd odaadni a tudtot. Hát tudom, nem is akarom. Na, üssed Martin. Üst szét. Én Már nézem, meglőttem remélem. Dominikot. Nem láttam a nevét is. Lekoptam, baszod. Isten, most megöl a Gecko, akivel témeltem. Olyan csicska az is, hogy csak akkor Hát, hogy a van. diaszettedet fel fogom használni, de lehívok Dominik. neked majd egy sár. Kifagyogatok amúgy. Aha. De akkor most csak kimegyek ilyen kis fostucba. Kopott szettel, egy él4-jel. Asztal. Pár OP-val, és akkor szerintem utána legyen vége a videónak, mert már... Aha, fut el. Lelő... Oh, azt igen! És lelök a szerencsétlen, érted, bazd meg? Hát, úristen! Ütöm, nem engedem befutni. De hát befutott, mert csicska. Hát merre, Három mert csak ópéd azt volt. tudja, nem tud PvP-zni szegény szerencsétlen. Bejössz spónra, Szilárd, gyere be. Most nem. Na jó. Van, Úgy kell, sebezzem le magamat, ügyes. Hol van Dominik? Oké, én a... Ez a sima így, ez nem kell. Itt van Csaszika, 1, 2, 3. Hoppá. Szét a gyerek. De már megint ez a csicska, aki befutott. És lelök, úristen. Engem is az lökött le. Odaadom a Na jó van, Azt hittem én... már az én netemmel van valami gond, mert ott... Na gyertek akkor emellett, és már... Régóta megy a vidi, gyertek akkor. Várjál már egy picit. És Jó. befut, érted, bazd meg? Akkor így meglát engem, elkezd díjazni, nem talál el, az befut. Meg én átjövök ide a falu, vagy izére. Gombáról. Még odaadom gyors 3 OP-dat, meg a katonát. Látom, hogy ez nem kell. Eldiaszett. Nem lehet már kéne az, hogy YouTube. Nem megfelelő chat használat, némítva vagy 10 óra 21-ig, az igen, az igen. Én is tegnap azt hittem, hogy izé textúrámat izé eladó. Vagy eladó. Hogy textúrám ott van, és akkor nem engedte el, azt hitt, hogy tiltott szó. Akkor gyertek fel! Itt vagyok. Hát akkor ez a videó ennyi is lett volna, tetszett, nyomd rá egy lájkot és iratkozz fel, itt volt Vajon- a Martin MC58 és Szilárd MC58. Sziasztok!